elveszi. Ja. Az olyan szép, hogy elveszi. Jaj. Jó, de nem tanultam. Vett magának egy női bukot. Hát talán benne a Na jó. Ez jó. Nem tudom, hogy milyen erőt fogok csinálni. Teve. Ugyanaz a Dumának nyújtó is szerintem.
Nézd, nem olyan, hogy így fognád és így megforgatnád ide. Pacsincsának. Meg én nem is látom a legszínűt. Ahogy fordítod a fejedet. Ojoj. Azt mondja, na. Menj arrébb. Menj arrébb, ja. Nézd, milyen szép. Annak meg haja van. Még rendes haja van neki, nézzük. Rázza a haja. Vizurája. De ezeket mi? Nézzétek, itt van, aminek van a pocakjár. Ezért ne tépd meg a kis szakállat, óvatosan. Arra majd jó lesz sétálni. De még van 2 órán. Már 4 óra van. Ja.
Csendesen szemlélődünk, nem érzünk az állatokat, nem kiabálunk. Csendben vagyunk és nézelődünk, jó?